nagyon büszke vagyok én is édesapaként, hiszen a mai Ars Sacra rendezvényen itt Karádon az én nagyfiam, Marci fiam is énekelni fog. 19. alkalommal rendezik meg a nyitott templomok éjszakáját Magyarországon, Ars Sacra néven. Itt Karádon a 9. alkalommal lehetünk vendégei ennek a színvonalas, kulturális, vallási, közösségi eseménynek. Ez a templom, ami itt mögöttünk látható, az elmúlt években több 100 millió forintból újulhatott meg, kormányzati támogatásnak köszönhetően, és azt hiszem, hogy soha nem volt talán olyan nagy szüksége az emberiségnek a hitre, a vallásra, a békességre, a nyugalomra, mint itt a 21. században. Azt hiszem, hogy ezek az alkalmak nem csak a kultúra közvetítésére jók, hanem a Teremtő Jóisten földi hajlékába is sokkal több embert be tudnak szólítani, olyanokat is, akik elsősorban nem csak a vallásért, nem csak a hit életi szempontok miatt térnek be ezen ódón falak közé, hanem akik közösségbe szeretnének lenni, együtt szeretnének tölteni néhány órát, és jól szeretnék magukat érezni, megnyugodni, és akár beszélgetni is az emberi kapcsolatokról, jelenről, múltról, jövőről egyaránt.